Az internetet ma már minden nap használjuk. Nem csak a munkánkat segíti, szabadidőnk egy részét is ott töltjük. Aki azonban óvatlan, nagy bajba kerülhet a neten. Ne gondoljuk, hogy az interneten folytatott kommunikáció más, mint a hagyományos. Egy óvatlan poszt, egy könnyelmű válasz is kellemetlenséggel, jogi következményekkel is járhat. Ne felejtsük el soha, hogy még a később letörölt objektumoknak is nyoma marad az interneten. Sokan kíváncsiak a személyes adatainkra, ám nem mindegy, kinek adjuk meg azokat. Adatainkkal bánjunk elővigyázatosan, ne adjuk meg e-mail vagy postacímünket, telefonszámunkat, ha nem szükséges, mert ezek az információk rossz kezekbe jutva bajba sodorhatnak bennünket. Jelszavainkat nem mutogassuk, ne adjuk át másnak, csak a tényleges ismerősöket jelöljük be és fogadjuk el a bejelölésüket. Ne tárulkozzunk ki az interneten, nem tanácsos a napi rutinunkat, az időbeosztásunkat mindenkivel megosztani. Soha nem szabad elfelejteni, hogy az internet legnagyobb veszélye az, hogy személytelen, vagyis ha ismeretlen emberekkel vesszük fel a kapcsolatot, nem tudhatjuk, hogy valójában ki ül a másik monitor előtt. Chat oldalakon bárki bármit állíthat magáról, legyünk mindig óvatosak és kételkedők. Saját magunkról átlagos, minden körülmények között vállalható fotókat töltsünk fel az internetre. Jó, ha tudjuk, hogy másról csak engedéllyel, 18 év alatti osztálytárs, barát esetében pedig törvényes képviselője beleegyezésével lehet fotót vagy felvételt az interneten megjeleníteni. Kerülni kell a kompromitáló, kihívó felvételek megjelenítését, mert ebből komoly problémáink adódhatnak. Fontos tudni, hogy a Magyar Büntetőtörvénykönyv gyermekpornográfiának nevezi és súlyosan bünteti a kiskorú személyről készített, tartott, megszerzett pornográf felvételeket és fotókat, illetőleg az ezekkel való kereskedelmet, átadást és nyilvánosságra hozatalt. Ha internetes ismerősünkkel személyes találkozót beszélünk meg, válasszunk nyilvános helyet. Semmiképp ne maradjunk vele kettesben, főleg ne elhagyott lakatlan területen. Azonnal szóljunk felnőtteknek, ha olyan személlyel akadunk össze, aki az ismerettségünket titokban akarja tartani. Az interneten gyakori a csalás, az zaklatás és a személynemsértés. Legyünk mindig óvatosak, kit mennyire engedünk közel magunkhoz. Bármilyen zavaró tényező merül fel, valaki kényes, általunk nem elfogadható témát hoz fel, vagy bármilyen formában is bánt, azonnal lépjünk kapcsolatba az oldal üzemeltetőivel. Mindenképpen beszéljünk gondjainkról egy olyan felnőttel, akitől segítséget remélhetünk. Név nélkül megoszthatjuk a gondjainkat a Kék Vonal Internet Helpline segítőivel, akik telefonon is hívhatók a 116-111-es telefonszámon. További hasznos tudnivalókat találsz a www.saferinternet és a www.biztonságosinternet.hu weboldalakon.